A Milankovitch-ciklusok. A Milankovitch-ciklusok a Föld pályaelemeinek periódikus, több tízezer és százezer éves időskálán lezajló változásait jelentik, amelyek jelentős hatást gyakorolnak a bolygó éghajlatára. Ezek a ciklusok három fő csillagászati tényező összjátékán alapulnak. 1. Excentritás. A Föld nap körüli pályájának elliptikus jellege, vagyis, hogy mennyire közelít a körhöz, vagy tér el attól. Ez körülbelül 100 000 éves periódikusokban változik, befolyásolva a Földre érkező napsugárzás mennyiségét és eloszlását az év során, főképp a hosszú távon. 2. Tengelyferdeség. A Föld forgástengelyének dőlésszöge 22,1 fok és 24,5 fok között ingadozik, körülbelül 41 000 éves ciklusaiban. Ez meghatározza az évszakok közötti különbségeket, nagyobb ferdeség, erősebb évszakok, kisebb ferdeség, enyhébb évszakok. 3. Precesszió. A Föld forgástengelyének lassú, körhintaszerű elfordulása, amely körülbelül 23 000-től 26 000 év alatt tesz meg egy teljes kört. Ennek változása módosítja, mikor van perihelium és afélium, azaz mikor van a Föld legközelebb, illetve legtávolabb a naptól, valamint az évszakok időzítését is befolyásolja. Ezek a hosszú ciklusok együttesen meghatározzák, hogy a Földre milyen mennyiségű napenergia érkezik, földrajzi hely és évszakok szerint. Például, amikor a nyári napsütés intenzitása csökken, a nagyobb szélességeken az elősegítheti a jégkorszakok, glaciális időszakok kialakulását, míg a növekvő besugárzás interglaciális, felmelegedő időszakokat eredményez. Ezt a jelen korunkban épp tapasztaljuk. A paleoklimatológiai vizsgálatokból, jégmagfúrások, kiderült, hogy az eljegesedési, felmelegedési ciklusok időzítése szorosan követi a Milankovitch ciklusok periódusait. Például az utóbbi 800 000 évben kb. 100 000 évente váltották egymást a glaciális és interglaciális időszakok. Fontos megjegyezni, hogy a Milankovitch ciklusok természetes éghajlatváltozási mechanizmusokat jelentenek, de a jelenlegi gyors klímaváltozás elsősorban az üvegházhatású gázok emberi eredetű kibocsátása okozza, nem pedig a ciklusok. Összefoglalva, a Milankovitch ciklusok a Föld mozgásának hosszú időskálájú periódikus változásai, melyek döntő szerepet játszottak a múltban a jégkorszakok és a melegebb időszakok kialakulásában. Excentritás 100 000 évente, tengelyferdeség 41 000 évente, precesszió 23-26 000 évente. A Föld régészeti rétegeiben élesen elkülönül a 24 000-től 26 000 évenként egy réteg, ami azt mutatja, hogy komoly áradások történtek globálisan. Elmélet értelmezése. A probléma, hogy mindenhol a világon megtalálható ez a 24 000-től 26 000 éves üledékes réteg, ami nem csak egy helyi áradás, de ha mindenhol csak helyi áradás volt, akkor összesítve, ha már egy időben van, akkor az több, mint helyi áradás. Az valami sokkal több, az maga az özönvíz. Érdekes, hogy hiába derült ki ez a folyamat, nemigen lett ismert, publikus, pedig fontos.
illetve megmutatom, hogy a civilizációk között egy időbeni sáv van, ami pont ezt a 24 000-től 26 000 évet fedi le. A következő videókban erre rámutatok, és példákkal színesítem a képet. A következtetést ti rátok bízom. Egy biztos, a Milankovitch ciklusok nagyon komoly kataklizmákat okoznak a bolygó életében, és nagyban befolyásolják a bolygón élők életét. Amit a Milankovitch ciklusokból kihagytak, hogy maga a naprendszer is forog egy képzeletbeli pont körül, így a galaxis magja felől érkező sugárzások és anyagáramlások különböző mértékben érik a naprendszer bolygóit és magát a napot. Máig nem tisztázott, a napot befolyásoló részecskeáramok miként hatnak magára a napra, és nemigen foglalkoznak, hogy a galaxis magja felől érkező sugárzás miként hat a naprendszert védő mágneses térre, a helioszférára. Ez a mágneses tér, nem tudjuk, mit enged át és mit nyel el, illetve az alakja is folyamatosan változik. Ami biztos, hogy hatással van a napra és a bolygókra, a galaxis belseje felől érkező hatásoknak. Nem tudjuk a ciklusok időtartalmát se, a naprendszer forgásának, mert nem ismerjük a pályáját a körforgásnak. Sőt, egyes elméletek szerint a naprendszer síkja is mozog és változik, ami által a galaxis magja felé időnként még jobban ráirányít. Ezáltal még nagyobb felületet mutat a galaxisunk fekete lyuka felé. Ezzel még tovább bonyolítja az egész összképet. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!